Sziasztok! Ma egy fantasztikus őszi körömmintát szeretnék nektek bemutatni. Ez mindenféle alkalomra, hétköznapi viseletre tökéletes. Pillanatok alatt elkészül, és egyszerűen fantasztikus viselni. Én márkafüggetlenül dolgozom a szalomba, így viszont vannak olyan márkák, géllakkok, anyagok, amiket a világért nem cserélnék le. Ide tartoznak például a Pearl Nails-nek az allőr lakjai. Hát valami fantasztikusan fednek, gyönyörű még akár egy rétegbe is, csak vigyázni kell a lámpázásnál, nehogy véletlenül ne kössön át, így ajánlom 2 vékony rétegbe kenni. A következő anyagunk a Crystal Nails-nak a Tiger Eye Silk-től a Cashnut árnyalata. Ez is egy fantasztikusan meleg, gyönyörű szép árnyalat. Amit még használni fogunk, az Matte Work, Cool-Top, Brillbird-nek kontúrzseléjét, fehéret, illetve úgy szintén a Brillbird-nek, kicsit már viseltes a tégelyen, a Brillbird-nek a Spider géljét, abból is a fehéret. Amire még szükségünk lesz pontozótű, nullás sortecset és mágnes. Vágjunk is bele! A lemattított tipre elkezdem felkenni az allőr géllakkot. Látszik rajta, hogy mennyire gyönyörűen pigmentált, de mint mondtam, nagyon-nagyon kell vigyázni, hogy nehogy beráncosodjon. Látjátok, egy rétegben is milyen gyönyörűen fed. És most röpítem is a lámpa alá 1 percre. Már le is telt az 1 perc. Következő lépésként mattítani fogom a felületet. Újabb 1 percre megy a lámpába. Már meg is érkeztünk a lemattított felülettel. Most következik a Tiger Eye Silk-nek a gesztenye barnája. Szépen féloldalasan felveszek a lemattított felületre. Jó, most jöhet a mágnes, és megmágnesezem 3 oldalról. Megy a lámpába fél percre. Már itt is vagyunk a fél perces köttetés után. Most a csillogós felületet lefedem Cool-Toppal, ugyanis azt szeretném, hogy kontrasztos legyen 2 szín. Szeretném a csoki barnát megőrizni matton, a Tiger Eye Silk-es lakkot pedig szeretném fényesen tartani. Ezzel meg vagyunk, 1 percre megy a lámpába. Már itt is vagyunk, megkötött a Cool-Toppunk, az egyik fele gyönyörűen csillog, a másik fele matt. Most következik az a rész, hogy felviszem rá a Spider gélt ide a választóvonalra. Próbálok több vékony vonalat húzni.
ez megvan, megy a lámpába egy fél percre. Már le is telt a fél perc, következő lépésként jön a festőzselénk, és a középtájékon és leveleket festegetek bele. Tetszőleges mennyiségű levelet rajzolhattok bele, viszont én igyekszem mindig arra ügyelni, hogy szinkronban legyenek egymással, szép esztetikus legyen. Ha ez megvan, fogom a pontozótűmet, és ide-oda pöttyöket helyezek el, a spider gélen. Jó, még mindig nem köttetem az anyagot, ugyanis én még a Brillbird Hypnotic Platinum jelnek a 220-as árnyalatából veszek egy keveset, és ebből a gyönyörű szép fémes, csillogó színből is teszek pár pöttyöt. Így még jobban feldobja a mintánkat. Jó, ha ez megvan, akkor megy a körmöcske a lámpába 1 percre. Le is telt az 1 percünk, viszont mivel a Hypnotic géllak az nem készre köt, ezért én egy kicsit lefixálom a felületet, hogy a kis ezüst pöttyöcskék se ragadjanak tovább. A többi anyag ugye készre kötött. És már el is készültünk a csodálatos őszi mintánkkal. További tartalmakért kövessetek be! Sziasztok!